Együttműködő partnereink: Moments Bistro Garmisch-Partenkirchen, Individual Auto Design Bad Tölz, Sziasztok! Üdvözöllek benneteket itt a Hungária TV München csatornáján, és ez pedig a Bakancslista című magazinműsorunk. Én Kürtösi Tibor vagyok, és első körben szeretnénk megköszönni nektek azt a kedves fogadtatást, amiben részesült az első adásunk, melyben a Moments Bistrót és a két hölgyet mutattuk be, Katit és Dórit. Nagyon-nagyon jól esett nekünk, hogy ennyi visszajelzést küldtetek nekünk e-mailben, melyet továbbra is várunk, méghozzá az info.hungariatv@gmail.com-os e-mail címünkre, és ti is szerepelhettek majd itt ebben a műsorunkban. Mai adásunkban pedig Baden-Württembergbe, azon belül is Jagdzelbe látogattunk el, ahol egy testépítő házaspár volt a vendégünk, pontosabban mi voltunk az ő vendégeik. Ők nem más, mint Zink Andrea és Zink Péter, úgyhogy én nagyon jó szórakozást kívánok nektek, és fogadjátok őket nagyon-nagyon sok szeretettel. Mint említettem, itt vagyunk Zink Andinál és Péternél, és nagyon szépen köszönöm, hogy vendégül láttok bennünket és a stábot. Köszöntelek benneteket itt a Bakancslistában. Mi is üdvözlünk titeket! Üdvözöljük a nézőket! Reméljük, hogy be tudjuk mutatni a testépítés világát. Nagy öröm számomra, hiszen nagyon régóta ismerősök és barátok vagyunk, és most végre összejött az az alkalom, hogy személyesen is találkozhatok veletek. Andi és Péter, arra lennék elsősorban kíváncsi, hogyan lesz valakiből egyáltalán testépítő? Tehát mi az a kezdet, ahonnan elindultatok ti, és hogyan jutottatok el gyakorlatilag a mai napig, ezt fogjuk egyébként taglalni. Tehát nézzük most először is, hogy hogyan kezdtétek. Nos, én komoly csípőficám problémával születtem, tehát valahol egy betegség mutatta azt az utat, hogy nekem sportolni kell. És amikor lábra tudtam állni, akkor a doktor úr azt mondta édesanyámnak, hogy nagyon szép, hogy az Andrea lábra állt, de akkor innentől kezdve, hogy ez a betegség ne jöjjön vissza, nekem mindig sportolni kell. Tehát maga a sport az innen indult, hogy az édesanyám megfogadta a doktor úr tanácsát, és onnantól kezdve én, amit tudtam, sportoltam. Nem nagyon maradt ki úgy nap, hogy ne edzettem volna. Tehát ezek a nagy kezdetek, innen indult. Aztán minden olyan, ami már a sporttól a különböző ágaiba vezetett, az már a saját szorgalmam volt, és maga a sport szeretete. Péter, te hogyan kerültél vele ide a testépítés világába? Hogyan kezdted te? Hát az én kezdetem nem ennyire mélybeszántó. Én egyszerűen nagyon vékony gyerek voltam, és jó akartam lenni a csajoknál. Gondolom nagyon sok fiatal fiú van így, hogy látja, hogy egy izmosabb, kigyúrtabb srácnak sokkal több esélye van egy olyan lánnyal, aki neki tetszik. Hát tulajdonképpen ezért kezdtem el edzeni. Egy kis pinceteremben, 1997-ben, tehát az sem most volt. És azért olyan 4-5 év alatt már sikerült olyan 70-80 kilóról fölhíznom 45-ről. És ott kezdődtek itt igazából a sikerei. És tulajdonképpen a testépítésbe akkor csöppentem bele, amikor lementem egy edzőterembe, ott ahol lakunk Budapesten az Őrsvezértéren. Ott volt egy versenyfelkészítő edzőnő, a Messe Zsuzsi. Ő mondta, hogy Péter, neked nagyon jó a genetikád, és mi lenne, hogyha csinálnál egy versenyt? Mondom, hát akkor hajrá. És akkor a tényleges testépítés azonnal kezdődött el, addig csak ilyen hobbi szinten edzegettem. És ha jól tudom, te Andi, te pont ugye a Péter révén kerültél bele ebbe a sportba, tehát igazából előtte ez úgymond semmi közöd nem volt. Hogyan jött ez, hogy Péter belevitt téged magába a testépítésbe? Hát igazából én nagyon aerobik fan vagyok, tehát tényleg ez már 20 évre nyúlik vissza, hogy mennyire szeretem az aerobikot. De amikor a Péterrel megismerkedtem, már előtte is bejártam ugyanúgy terembe, de tényleg csak ismerkedési szinten. Tehát az, ahogyan ennek professzionálisan működnie kell, az nekem a Péter, tehát ő vitt bele szó szerint ebbe az egészbe. Ő annyit mondott nekem, amikor mi megismerkedtünk, hogy az aerobiktól, a sok-sok éves sporttól lett egy olyan alap, amit érdemes lenne továbbépíteni, már testépítés szintre kifejleszteni, próbáljuk meg. Tehát azzal nem veszít az ember semmit, hogyha tesz egy próbát, egy utazást a testépítés világába.
Ő akkor abban az időszakban, amikor megismerkedtünk, versenyzett, éppen versenyre készült, és azzal biztatott, hogy ne csináljak semmi mást, csak kísérjem el, menjek be vele a backstage-be, és ennek van egy olyan feelingje, amit az ember vagy elkap és megtetszik, vagy örökre azt mondja, hogy én soha ide nem akarok tartozni. És ez ténylegesen így kezdődött, hogy elmentem a Péterrel, és az egész backstage, a verseny, a zene, a hangulata, a Péterrel való versenyfelkészülés adott egy olyan energiát, amit én mindenképpen ki szerettem volna próbálni. Annyira megfogott téged maga ez a légkör, amit van magába a testépítésben, hogy egyszerűen beleszerettél, és ez ugye köszönhető Péternek, aki megfertőzött ezzel a jó dologgal, azt mondhatjuk már így utólag. Akkor igazából nézzük meg azt, hogy hogyan lehet ezt az egész sportágat elkezdeni, Péter. Mi az, ami nagyon fontos a legelején, amit jó tanácsként, vagy pedig mindenképpen el kell, hogy mondjad, aki mondjuk szeretné kipróbálni saját magát ebben a sportágban? Hát elméletileg kéne hozzá egy jó genetika, de most már tudjuk, hogy annyira fejlett táplálékkiegészítők vannak, amik segítenek a testépítésbe, az izomépítésbe, hogy a rossz genetikával is el lehet érni jó eredményeket, csak ott sokkal több akarat és kitartás kell, ez biztos. A legelső, ami a legfontosabb, hogy legyen egy alap. Tehát edzen már legalább 4-5 éve, az minimum kell, tudja, hogy melyik gép hogy funkcionál, stb. Mit kell csinálni egy kézisúlyzóval, és kell egy olyan személyedző, aki legalább már egy versenyt megnyert, vagy 2 vagy 3. Tehát mindenféleképpen egy olyan edzőt kell választani, aki már jár azon az úton, amire te még csak menni szeretnél. Meg tudja írni neked a kajatervedet, tud segíteni az edzésben, mert nekem ebben volt nagyon szerencsém, hogy az első edző, akivel én dolgoztam, a Csongi, ő versenybíró is volt, tulajdonképpen versenybíró is volt, úgyhogy én a pózolástól kezdve mindent tőlük tanultam. Tehát nekem minden ott volt egy helyen, barátok is lettünk, legjobb barátok vagyunk tulajdonképpen, még most is. Sokszor, amikor hazajárunk, az első útunk hozzávezet, vagy a második. Úgy a legfontosabb, hogy egy jó személyedző kell, egy jó táplálkozási terv és egy jó edzésterv. Azt gondolom, hogy akkor ez egy nagyon komplex és összetett sportág, tehát aki kívülről eddig látta, az azt gondolom, hogy nem igazán tudod beletekinteni és belemélyülni, hogy miről is van pontosan szó. És éppen ezért azt gondoltuk, nektek kedves nézőink, hogy egy picikét bemutatjuk, hogy hogyan is készülnek föl Péter és Andi egy-egy versenyre, tehát mi van, ami mögötte van itt, gondolok én a táplálkozásra, amit Péter is említett, illetve nagyon fontos, hogy maga a személyedző is hogyan és miként készít fel, úgyhogy most el fogunk menni egy picikét a terembe, és meglessük, hogy milyen is egy felkészülés, úgyhogy tartsatok velünk, indulunk Andival és Péterrel. Megérkeztünk Elwangen-Neuheimba, ide a StyleFit edzőterembe, ahol Andi és Péter napi szinten szoktak edzeni, és most bemutatják majd nekünk, hogy hogyan is néz ki itt egy napjuk, egy délutánjuk, amikor ide megérkeznek. Úgyhogy most akkor tartsatok velünk, és figyeljük ezt a jó kis edzést.
már nagyon sok mindent megtudtunk eddig Pétertől és Anditól, hogy hogyan és miként kezdjünk bele magába ebbe a sportágba, de akkor nézzük, hogy milyen részei, illetve milyen ágai vannak magának a testépítésnek. Egyrészt azt is, amiben ti szerepeltek, illetve nyugodtan meg lehet említeni azt is, ami egyébként hozzátok talán annyira nem áll közel, de viszont a sportágatoknak a része. Péter, kezdjük szerintem akkor veled. Na, hát az én klasszém, amikor ezt az egészet elkezdtem, az még atlétik klassze volt. Ez egy ilyen atletikus testfelépítés, kell hozzá, van egy súlyhatárod, ami nekem 86 kg lehetett. Aztán utána ebből kinőttem, most már klasszikus testépítés van, ez egyel alatta van a rendes nagy bodybuildingnek, ott nincsen súlyhatár. Itt is van súlyhatár, de itt több lehet, azt hiszem 4 kilóval. Ezen kívül van még a men's physique klassz, erre azt mondják, hogy ők a beachbolyok egy ilyen szörfnadrágban állnak, a felsőtest ugye szépen kigyúrnak kell lennie, és tulajdonképpen ezen kívül még van rengeteg klassz, de az szervezetenként változik, tehát mindenki saját magának kitalál olyan osztályokat, vagy csoportokat, vagy klasszékat, ahol az ő kikötéseik szerint kell versenyezni. És te, Andi, te melyik részében jeleskedsz? Én figurklasszal vagyok. Igazából volt egy olyan alap testfelépítésem, már amikor az izom felépült, hogy már az úgynevezett sportos, de atletikus klasszékból én kinőttem, tehát vannak különböző klasszék, amiben ugye dinamikus küröket csinálnak, spárgába ugranak, stb. Nem ilyen volt az alkatom. Tehát Péter rögtön belőtte a felkészülésünk alatt, hogy én figurklassza vagyok, viszont a sok tizenéves előképzettség és a Péter által fölépített test miatt ezért lett egy olyan formám és izomösszetétel, hogy kipróbáltam a fiziklasszét, ami a bodynak az alapja tulajdonképpen, és abban sikerült elérnem több Deutsche Meisterin címet, ennek nagyon örülök, mert nagyon szerettem volna elérni, viszont rajtam kívül vannak más olyan klasszik is, amik nagyon szépek, például a bikini klassze, és ami most divatos egy úgynevezett wellness klassze, ahol a hölgyeknek abszolút nincsen erős felsőtestük, hanem inkább egy izmosabb, nem túl száraz alsó testük, egy izmos comb, egy izmos fenék, ez most úgy nagyon sokan indulnak benne. Szerintem aki elébb lágcentrikus vagy popsí-centrikus, az nagyon megfelelő egy ilyen klassze. Én figurklassza vagyok, tipikus, és nagyon szeretem. Elhiszem, és egyébként szerintem a közönségnek is ez az utóbbi, amikről említést tettél, szerintem egy nagyon látványos, tehát aki még mondjuk nincsen annyira úgymond kigyúrva, az is mutatós lehet ebben a fajta ágában, magának a testépítésnek, és aki mondjuk nem ért hozzá, mint mondjuk én vagyok egy laikus, az is megtalálja a maga szépségét ebben a sportban, ennek az ágában. Most beszéljünk egy picit arról, hogy hogyan is néz ki mondjuk egy verseny, amikor megérkeztek a helyszínre, hogyan képzeljük el úgymond a színfalak mögött, míg ti a színpad látok, és utána a színpadon nagyjából mi az, amit be kell nektek mondjuk mutatni? Tegyük föl, hogy mondjuk mi vagyunk azok a versenyzők. Egyértelmű. 3 napja nem eszünk, nem iszunk, persze ez csak vicc, minden ki van számolva gramra, azt is mennyit iszunk, centiliterbe, stb. Tehát ez nagyon-nagyon kemény. A legutolsó 3 nap az mindig a legkeményebb, az mindig ember próbál, nagyon sokan ott buknak el. A lényeg az, hogy beülünk az autóba, bepakoljuk azt a rengeteg cuccot, ami kell ágy, mert amúgy a földön feküdnénk, kell egy ilyen kis fekvőrész, akkor viszünk magunkkal a napi kaját, a különböző táplálékkiegészítőket, amire szükségünk van. Akkor, amikor megérkezünk a verseny színhelyére, akkor ez kb. 10 óra környéke szokott lenni, 10 órakor be kell csekkolni, le kell adni az igazolványokat, stb. Fölírják a számot, a versenyzőszámot megkapjuk. Utána bemegyünk egy váróterembe, ami tulajdonképpen egy üres szoba vagy egy üres hall, azt hívják backstage-nek, és ott van a színpad utána, vagy mögötte, ez helyenként változik. És akkor ott elkezdünk szépen pihenni, várni a sorunkra. Amikor elkezdik a versenyt, akkor mondjuk tudjuk, hogy mi vagyunk a 4. klassze, előttünk van még 3, akkor tudjuk, hogy kb. 10 perccel előtte kell szépen elkezdeni töltögetni. A töltés alatt azt értem, hogy iszunk pártkolt folyadékot, eszünk szénhidrátot esetleg, kinek mi, ez szervezetenként változik, testőnként változik, hogy valaki cukrot eszik, valaki zsírt eszik, valaki nagyon tisztán csak rizssel tölt, vagy valami kis bogyókkal
mogyoróval, ilyesmivel. Bocsánat, tehát igazából ez egy teljesen egyénre szabott, hogy ki hogyan készül? Igen, mivel minden test máshogy működik. Tehát az izomzat is más, genetika más, szervezetenként más. Tehát ez egy olyan dolog, hogy ez nem biztos, hogy elsőre sikerül. Hiába van egy nagyon jó genetikai testalkatod vagy felépítésed, ha az utolsó 3 napban nem tudsz jól betölteni, nem tudod elérni azt a száraz versenyformát, amit elvárnak tőled, akkor nézhetsz akármilyen jó kép, utolsó leszel, vagy legalábbis nem fogod azt a helyezést elérni, amire számítasz, vagy amire várnak tőled. És akkor, amikor eljön ez az idő, hogy mondják, hogy na akkor színpad, akkor kimegyünk a színpadra, még előtte egy kis bemelegítés, bedurrantás, mert arra mindenféleképpen szükség van, vannak bizonyos testrészek, amiket nem szabad, mert ha bedurrant például egy biceps, akkor az már nem lesz olyan szép és szeparál, de például egy hátat nagyon szépen be lehet durrantani, egy vállat, egy mellet, és akkor az ember, amikor kint áll színpadon, kétszer akkorának néz ki, ha szépen be van durrantva, tehát vannak ilyen apró kis dolgok, de ezt minden versenyző körülbelül tudja is. Utána pedig megyünk fel a színpadra, és akkor jönnek a kötelező pózok bemutatásai. Hogyha sokan vannak, akkor van, hogy 2-3-4 kihívás is van, nagyon fárasztó, mert ott van az 5 perc, amikor neked meg kell mutatnod azt az egészet, amit idáig csináltál, amiért megszenvedtél az alatt, az 5-10 év alatt, hogy összehozd ezt az izmot, végig csináltad a diétát, antiszociális voltál, utáltál mindenkit, és ott a színpadon kell megmutatnod, hogy te ki vagy. Hú, ez azt mondom, hogy tényleg nagyon összetett, már erről beszéltünk korábban is, hogy nem elég az, hogy készülsz, mint tényleg egy állat, és gyakorlatilag úgymond megszorítod magadat, hogy azért a néhány percért oda kiállva a színpadra, de elérd azt az eredményt, amiért te akár éveket készültél. Ugye erre volt is példa, hogy sajnos több évig készültetek egy versenyre, és az utolsó pillanatban sajnos jött ez a járvány, ami miatt az utolsó pillanatban gyakorlatilag lefújtak mindent. Igen. De szerintem kanyarodjunk oda-vissza, Andi, hogy amikor már te is kint vagy egy színpadon, akkor mi az, amit mondjuk néznek a pontozóbírók? Mi az, ami alapján értékelnek, hogy elérd ezt az eredményt? Ez mindig ugye klasszétől függ. Ahogy említettem, a bikini klasszéban nem szabad izmosnak, definiáltnak lenni, az én klasszémban viszont pont az ellenkezője. Tehát kifejezetten száraznak kell lenni, nem szabják meg, hogy ez hány százalékos testzsír legyen, de viszont tényleg a minél szárazabb az ember, annál inkább előrébb juthat, és annál inkább kontrollálható az, amit ő fölépített. Amit a Péter kifejtett és megemlítem, nagyon-nagyon fontos a barnítás. Tehát az a szín, amit akkor fölvisznek, és pontosan meghatározza a te klasszérnak megfelelő barna árnyalatot. Ez lehet krémek, lehet spré, tehát mindenki ebben is egyénileg dönt, hogy melyiket szeretné magával vinni a versenyre, de nagyon fontos az, hogy egy olyan szín legyen, ami az ő klasszjához, az ő testéhez passzol. A világításhoz, bocsánat, hogy szóval vágok, mert ha nagyon erős a fény, akkor inkább sötétebb festéket kennek föl, ha nagyon gyenge a fény, akkor inkább egy picit világosabb. És meg szoktuk azt csinálni a Péterrel, még mielőtt bemegyünk a barnítósátorba, mi fölmegyünk a színpadra, és ellenőrizzük, hogy mennyire tűnik ez a fény nagyon erősnek. Tehát ez többször előfordult már a versenyeink alatt, hogy fölmentünk a színpadra, újra meg újra néztük a bőrünkhöz, melyik az, ami szerintünk árnyalat jobban passzol, egy nagyon sötét, vagy inkább egy aranyszínű barnás, és mi ezt kértük külön. Tehát volt úgy, hogy a Péter egy úgynevezett finist még kért a barnító tetejére, hogy egy csillogó bőrt tudjon megmutatni. És komoly helyezések múlnak ezen. És igen, ezt akartam mondani. Nem én is kérdezni, tehát igazából ilyen kis nüanszokon is múlnak az, hogy első, vagy akár a dobogóról éppen lemaradsz. Pontosan. Igen, úgyhogy az én klasszimban ez is ugyanúgy fontos, mint a Péterében. Ami viszont a legfontosabb a szárazság és a nagyon tökéletes póz, amit nagyon sokan elrontanak. Mi a verseny előtt hónapokon át 2-3 nap különbséggel a végén minden egyes nap, sőt reggel is este újra és újra pózolunk. Egymást fotózzuk, videózzuk, azt kijavítjuk, és úgy gondolom, hogy a szárazságom és a pózoláson kívül az a színpadi magabiztosság, amit felviszel és meg tudsz mutatni, az egy pluszpont. Nagyon fontos. Azt hozzátenném, egy kis vicces dolgot is hozzátennék, vannak ezek a stand-up comedysek, akik ugye az edzőteremben ezekről a gyúrósokról beszélgetnek, akik pózolnak és nézegetik magukat, ez nem ezt jelenti, ez azt jelenti, amit tulajdonképpen most mondtunk el. Tehát mi nem azért nézegetjük magunkat, hogy hú de fasz a csávok vagyunk, hanem azért, mert ahogy alakul a forma, egyre szárazabb vagyunk, egyre jobban, le kell kontrollálnod, hogy jobb megfognod azt a biceps pózt, ugye látod a tükörbe, hogy jó ez a biceps póz, hogy lehet még jobb. Mert például van olyan, hogy valakinek nagyon gyenge a háta, de úgy mutatja be, úgy tanulja meg bemutatni azt a pózt,
hogy a másik izmokat, amik mellette vannak, olyan szinten tudja előtérbe helyezni, hogy ezáltal sokkal jobban néz ki. És valamikor nekem volt olyan versenyem, hogy a leggyengébb pózommal nyertem. Tehát tudom, hogy a leggyengébb testrészem, de a leggyengébb pózommal nyertem, mert megtanultam úgy, és ehhez nagyon jó egy bíró, aki ehhez ért, és nekem ebben szerencsém volt, hogy megtanította, hogy kell megfognom azt a pózt, amiben gyenge vagyok. És az a nem mindegy, hogy a legrosszabb testemmel is kaptam mondjuk plusz egy pontot a többiekhez képest. Nagyon sokat számít a pózolás. Tényleg, tehát azt mondom, hogy én a kívülállóként azt gondoltam volna, hogy na, oda mész a verseny, jó felkészülés minden sportágban van, tehát ez egy adott, minden sportágra specifikus. Hogyha mondjuk ott vagy kint a színpadon és látod már az ellenfeleidet, az benneteket nem szokott elbizonytalanítani, én azt látom, tehát ti megvagytok, vagyis minden versenyző megvan az, hogy ő a saját maga sémáját úgymond követi, és nem foglalkozik a másokkal, ez tényleg így van? Nagyon fontos, hogy ők nem ellenfelek, tehát ők versenytársak, az életben a legtöbbjükkel napi szinten beszélünk, illetve versenyszinten találkozunk, és nem ellenfél, tehát nem harcolni kell, egy versenytárs, aki ugyanúgy megmutatja, hogy ő hogyan tudott felépülni. Tehát nincs sem a backstage-ben, sem a privát életben semmilyen rossz indulat, irigység, hanem inkább egymást szoktuk segíteni. Tehát van úgy, hogy egyikünk másikunk elakad, és a másik segít. És amikor a színpadra állunk, ott ugyanígy nem szabad, hogy előjön, és nem is szokott előjönni. Amit ellenőrzünk, az az, hogy körülbelül hányan vannak, körülbelül hogy néznek ki, de nem látjuk, mert ők, ha be is feszítenek, az akkor derül ki abban a másodpercben a színpadon, mert ott a 100%-ból az 1000%-ot kell megmutatni, és csak ott a bírák előtt a színpadon látjuk az igazit. És nem látjuk magunkat kívülről, így a későbbi videókban, a versenyek videói alatt készített videókból visszanézve tudjuk mi kívülről magunkat látni, hogy milyen is lett a többiekhez képest a mi formánk. Igazából most már beszéltünk arról, hogy kiértetek a színpadra, de akkor egy pár szóban említsük meg, mert pontosabban lehet, hogy nem is pár szó lesz ez, mert rengeteg csodálatos eredményetek van, de nézzük azt, hogy melyekre vagytok mondjuk a legbüszkébbek. Péter? Hát én nekem az első versenyem az nagyon rosszul alakult. Leges-legelső, hogy Ausztria kupa volt az IFBB Nero, szerintem tök utolsó lettem, mert elkéstem a versenyről, nem tudtam fölmenni a színpadra, félig voltam lebarnítózva, szóval rettenetes volt, teljesen utolsó lettem, és utána a következő versenyt viszont már megnyertem, mert arra nagyon-nagyon rákészültünk. Az volt életem első aranyérme és első serlege. Utána volt egy ilyen, inkább úgy mondom, egy ilyen még kis mélyrepülés. A döntőben mindig bekerültem, tehát nem volt olyan utána, hogy ne kerültem volna be az első ötbe, de valahogy nem jöttek a helyezések, és amikor Andreával együtt kezdtük el ezt az egészet, valahogy úgy alakult át az izomzatom, együtt edzettünk, odafigyeltünk egymásra, hogy egyre jobb eredményeket értem el, és tulajdonképpen a 2017-18-as év volt a legjobb. Amikor Isten igazából nem tudom, meg nem is akarom felsorolni, de abban a szezonban, két szezonban mindent megnyertünk. Tehát 4 szervezetnél vagyok én német bajnok, egy szervezetnél vagyok Mr. Universe, az IFBB-nél ugye csak egy nemzetközi, nem csak nemzetközi kupa győztes vagyok, tehát tulajdonképpen minden szervezetnél nyertünk. És abszolút győztes is vagyok, tehát Gesamtsieger is. Nagyon szép eredmények, és ehhez azt mondom, hogy a nézőink nevében is gratulálhatok. Nagyon szerettem volna az NAC nevű szervezetnél elindulni, és ez a Péter által felkészített első versenyem volt, amire a cél az volt, hogy egy Süddeutsche versenyt megnyerjek, és tudtam, hogy van egy Süddeutsche, és ha megnyerem azt, akkor mehetek a Deutsche-re, ha azt megnyerem, mehetek az Univerzumba vagy a világbajnokságra. Nem mertem róla álmodni, én csak meg szerettem volna nyerni a Süddeutsche-t. De úgy gondoltam, hogy egy elég jó forma, egy nagyon jó felkészülés, érdemes megpróbálni. És megnyertem a Süddeutsche-t, ami annak a vége az lett, hogy eljutottam a világbajnokságra, az nem sikerült egy olyan eredménnyel, amit én elképzeltem, viszont boldog voltam, hogy én, mint első versenyes, azonnal a világbajnoki színpadon álltam. Azóta 13-szoros Deutsche Meisterin vagyok, 4 szervezetnél,
és nagyon boldog vagyok arra, hogy a Péterrel világbajnokok lehetünk, és borzasztó sokat küzdöttünk érte, aminek a vége az tulajdonképpen, hogy arra a szezonra mi az összes versenyt felvettük, tehát minden egyes versenyre bejelentkeztünk, szinte volt olyan, hogy minden hétvégi verseny volt, és minden egyes versenyünk úgy sikerült, hogy az vagy Deutsche Meisterin címmel jöttünk el, vagy pedig Gesamtsieger címmel. És ennek a csúcsa volt az a világbajnokság, amire én a legbüszkébbek vagyok. De úgy tudom, hogy egyébként még van egy páros testépítés kategória is, amiben szintén jeleskedtek. Egy picit mesélnétek erről nekünk itt nézőknek? Hát tulajdonképpen ebben abszolút igazad van, nem tudom, hogy kisugott neked, de tényleg van ilyen. És ez egy nagyon bonyolult kategória, 50%-ban egy kürben kell bemutatni, hogy kik vagyunk, mik vagyunk. Ez a kür, ez tulajdonképpen nem azt jelenti, hogy a kötelező pózokat kell bemutatni, hanem tulajdonképpen ez lehet egy tánc is, bármi, ami vonzza a közönséget, ez egy show elem. De nagyon sokat számít, mert ez 50% a pontozás, és 50% ugye a test, mert az sem mindegy, hogy az ember hogy néz ki a színpadon. Tehát külön pontozzák ezt, és nekünk is ebben sikerült 2 német bajnokságot nyerni 2 szervezetnél, tehát mi párosban is. A Zenáci világbajnokságon pedig 4. helyezést értünk el. Igen, ezzel. Világbajnokságon. Hát ott egy picit visszacsúsztunk, mert nem tudtunk flamengozni, de hát Spanyolországban más az elvárás. Mi magyarok vagyunk, mi magyarok vagyunk erősebbek. Mi csináltunk egy tulajdonképpen nem csárdás, de valami hasonló, tehát mi Németországban libabőrt okoztunk a nézőknek ezzel, hogy egy hegedűvel kezdtem el egy kalapba zenélni az Andreának, az Andrea pedig egy magyar mintású ruhába jött be, és akkor elkezdtünk táncolni, aztán utána átváltott a zene, és akkor lement a tényleges kür, de annyira jó érzés volt, amikor vége lett az egésznek, hogy odajöttek az emberek, és azt mondták, hogy Genzenhaus, libabőrös vagyok. Nagyon jó volt. Tehát ezért az egy dologért, nem csak ezért, de ezért nagyon jó érzés csinálni ezt, amikor az ember visszaigazolást kap arról, hogy tényleg jó. Az is visszaigazolás, hogy megnyered, de ugye ő az a zsűri része. Az emberek része, amikor mennél már haza, mert fáradt vagy, és végre ennél valami olyan kaját, amit eddig nem szabadott, hogyha éppen vége a szezonnak, és jönnek az emberek, hogy csak egy fényképet, vagy egy aláírás, vagy valamit. De persze ezek a kedves terhek, de imádjuk. Én viszont imádtam. Én elsősorban koreográfus vagyok, ugye az aerobik révén imádom a kűröket, és olyan szinten készülök rá, és olyan szinten testem, lelkem benne van abban a mozdulatban, abban a táncban, ahogy az egész összhangban van. Tudom, hogy mivel nagyon fontos pontozási szempontból, ezért úgy kell annak a kürnek kinéznie, hogy egy olyan ember, aki a nézők között ül és nem ért hozzá, az lásson benne egy olyat, ami táncos, ami egy show elem, ahogy a Péter mondta, viszont benne legyenek azok a kürök, amit már a bírák értékelnek. Úgyhogy minden egyes párpózingos versenyünknél hónapokkal előtte készülök, újra meg újra elemzem, és azt mind ugye az adott és általunk választott zenére kell, hogy stimmeljen. A zene 90 másodperc hosszúságú, ezt nagyon fontos megjegyezni, sem kevesebb, sem több, amit a verseny előtt, amikor a számodat megkapod, le kell adni. És megnézik, hogy ez passzol ez. A zene elindul 90 másodperc, és akkor innen indul tulajdonképpen az, hogy már rád van bízva azt, hogy hajtod ezt végre. A spanyol versenyen való 4. helyzetet én nem élem meg negatívul, mert a bírák 90%-a spanyol volt, és bár mi nem tudtunk előadni spanyol táncot, viszont amit előadtunk, az tökéletes volt abból a szempontból, amilyennek mi vagyunk, tehát mi magunkat be tudtuk mutatni, és nagyon szép volt. De egy spanyol népi dologhoz ahhoz nem tudunk passzolni, hogy az első 3 versenyek, akik spanyol voltak, egyszerűen természetesen jobbat értek el. De meg kell, hogy mondjam, nekem az egyik kedvencem a kür, amikor kűrt kell előadni, és főleg amikor mi párosban pózolunk, mert átjön az a szeretet, az a szerelem, és az a sportbeli felkészülés és összhang, ami közöttünk van. És azt azért tegyük hozzá, hogy Andrea akárhányszor kűrt csinált, mindig megnyerte a legjobb kűrt. A legjobb kür tulajdonképpen a serleget, tehát mindig ő vitte el az összes pénzdíjat, mindent, ami kürről szól, azt ő nyert. Hát ha elmegyünk egy versenyre, akkor az úgy működik, hogy amikor adjuk le a CD-t, akkor mondják, ugye Andrea, te csinálsz. Olyan nincs, hogy te nem csinálsz kült, és Andrea csinál kült. Akkor nagyon várják már igazából ezt, tehát a saját magatok, amit színpadra visztek, azt ti magatok élvezitek, és ez szerintem a legfontosabb. A legfontosabb. Ezt máshogy szerintem nem lehet, tehát ezt muszájból nem lehet csinálni. Illetve
azt a nagyon nagy idézőjelbe teszem, tehát nehogy félreértse valaki, azt a típusú fájdalmat, amikor éhes vagy, fáradt vagy, és már egy napja, másfél napja csak egy-egy kortyot iszol, és mégis élvezed azt, amikor a színpadon szétéget a lámpa, de bemutathatod, azt nem tudom elmesélni igazából, aki végigcsinálta és átélte, azt tudja igazán, és annak van egy olyan feelingje, hogy a szeretete ennek a bizonyos kínlódásnak. És ezt kell átadni. Nagyon kell tudni szeretni, és ezt átmutatni, hogy tényleg te arra a versenyre kínlódva készültél föl, de élvezettel. Benne van a harc és a mindennapoknak a lemondása, hogy te abban a bizonyos egy percben a legtökéletesebb oldaladat meg tud mutatni. Hogy stimmel-e, az nem számít, mert mindig magammal versenyzek, magunkhoz képest leszünk jobbak. És erre nagyon büszke vagyok, hogy ahonnan én indultam, a balettból, a boxból, az aerobikból, onnan a Péter ki tudott hozni belőlem egy olyat, ami a testről szól, annak a megmutatásáról, mint egy szobor, úgy, hogy megmaradjon a sport szeretete és az a szerénység, amivel mi a hétköznapokban élünk. Abszolút, és ez szerintem az egyik legfontosabb dolog. Csodálatos, csodálatos. Tehát igazából erről naphosszat tudnátok szerintem mesélni, mind ahogy láthattuk is a rengeteg kupát, serleget és minden, ami ugye hozzá tartozik. Ha már ezekről beszélgetünk, akkor ugye mivel a műsorunk címe is egyébként bakancslista, akkor szerintem nézzük is meg, hogy nektek mi az, ami szerepel a bakancslistátokon, mi az, amit már mondjuk megvalósítottatok ebből, és mi az, ami még várat magára, és nagyon-nagyon szeretnétek. Nagyon szerettem volna, az utazás mellett ugye én sportmániás vagyok, hogyha sikerül egy olyan formát elérni, amivel esetleg egy IFBB versenyen egy prókártyát el lehet érni, nem adtam föl azt az álmomat, tehát mi folyamatosan fejben készülünk és ott vagyunk, ez van a bakancslistám első helyén, és minden mellett a sok versenydiéta és versenyfelkészülés mellett utazni, és egy picit kikapcsolódni, mert az elmúlt 10 évünk egy nagyon szigorú diétás és készülős időszak volt. Most ezt az évet utazásnak szántuk, minden mellett, hogy mi ugyanúgy élünk, mint a többi testépítők, tehát nem állunk neki elengedni magunkat, viszont ez a cél megmarad, a bakancslistám csúcsa egy IFBB prókártya. Péter, neked? Egyelőre arra törekszem, hogy mindig az összes hibát, ami van, mert egy testépítőn nézzen ki akármilyen jó, legyen akármilyen bajnok, mindig van valamilyen, amit javítani kell, és az ember picit túl sokat javít rajta, akkor már a következőn is, ami más lesz, azon is javítani kell, úgyhogy ez így működik, most egyelőre javítunk az arányokon, edzegetünk, pihenünk, hát ez egy aktív pihenés, mert ugye mi versenyzőket is készítünk föl, tehát az őszi szezon az már lassan kopogta. Úgyhogy most étkezési tervek vannak, versenyfelkészítések. Most ez a cél, hogy ne én nyerjek, hanem azok nyerjenek, akiknek segítek. Most ők vannak a középpontban. Amúgy pedig az utazás, és hogy meg tudjunk élni Andreával mindent, amit egy nap alatt meg lehet élni. Ez csodálatos, és említetted itt például utoljára, nem végszóként, hogy felkészítetek esetlegesen versenyzőket, akár így, ugye, mint ti is voltatok, nagyobb eseményekre. Aki esetleg most kedvet kapott itt a műsorunk által, az hová tud fordulni, hol tud esetleg megtalálni benneteket, ahol tudtok esetlegesen neki segíteni? Facebook, Instagram. Facebook, Instagram, tehát nagyon szívesen kérdésre válaszolunk. Ha valaki komoly és versenyszándéka van, és alapja van, tehát nem onnan kell elmagyarázni, hogy ez egy 2 kilós súlyzó, akkor nagyon szívesen. Azt gondolom, hogy ha már ti is kedvet kaptatok ehhez a csodálatos sportághoz, akkor nyugodtan keressétek Cink Andreát és Cink Pétert, akik szívesen állnak a rendelkezésetekre, és akár ilyen csodálatos címeket is elérhettek, hiszen ők igazi profik ebben a testépítésben. Teremben szerintem az is nagyon fontos, hogy mi az, amit az ember magával hoz, hiszen ez hozzá tartozik az egésznek a feelingéhez. És akkor most kérlek mutassátok be, hogy mi az, ami a felszerelésetekhez hozzátartozik egy edzőteremben. Én igazából szívesen idehoznám a táskát is kipakolnám, de nem akarom nektek mutatni ezt az egészet. Viszont ami nagyon fontos, és nem versenyző oldalról, hanem általánosan, aki sportol. Nagyon fontos, hogy a törölköző mindig legyen nálad, mert nagyon sokan elindulnak törölköző nélkül, és tiszteletlenség a többi sportolóval szemben. Tehát szerintem nagyon fontos, illetve mi nagy súlyokkal edzünk a mi klasszinkhoz való felkészülés miatt, ezért mindig van nálunk deréköv,
és térbandázs, ami nélkül igazából úgy gondolom, hogy nem tartaná a hátat meg a térdetet. Ez szerintem nagyon fontos. És az ital, szerencsére rózsaszín, tehát ez nem a Péteré, viszont ebben BCA van, amit mi az edzés alatt, ami körülbelül 1 órától másfél óráig tart, tehát soha nem edzünk itt 3-4 órákat, ez a BCA kitart a verseny, vagyis az edzések alatt. Ez mindig van nálunk. Egy, ami nagyon fontos, és ezt nem csak a férfi sportolóknak mondom, vagy a férfi embereknek, akik úgy gondolják, hogy lejönnének és izmosodnának, hónaj. Tehát ez az edzésnek a legnegatívabb oldala, hogy lejönnek emberek izzadtan, büdösen, mert hogy úgyis edzeni jönnek, és az ember egyszerűen nem tudsz levegőt venni, annyira rosszul érzik magukat. Ennyi. Ez kell. Tehát ezt kénytelen vagyok kimondani, mert az embereknek a 60%-a úgy jön le edzeni, hogy én alapból tiszteletlenségnek tartom. Tehát ha lejövök valahova, akkor van egy csomó ilyen, hogy például papucsra nem edzünk, mert mi van, hogyha ráesik a tárcsa a lábadra. Tehát van egy csomó, igen, megcsúszik, vagy lejön zokniba, vagy tehát nagyon sok szakatrikóba, büdösen, koszosan, nem jó. Meg kell tisztelni a sportársunkat is, hogy nem csak az eszközökben mindig készen vagyunk, és nem csak a BCA-t hozzuk magunkkal, vagy a glutamint, hanem azzal is, hogy tisztán megyünk az edzők. A higiénia mindenek előtt. Most meg aztán amúgy is fontos, amilyen helyzetet élünk, de mindenféleképpen erre mindenkinek fölhívom a figyelmét, rengeteg edzőteremben van Magyarországon, eleve kimaradva parfüm, vagy ilyen izzadsággátló, vagy ilyesmi. Mert az ember izzad, ez teljesen normális, ha megizzad. Erre van a törölköző, ráfekszik, nincs probléma. Itt vannak még ilyen fertőtlenítőszerek is, amivel le tudod magad után takarítani. Ezek alap dolgok. Ez olyan, mint a munkahelyen, hogy az ember, hogyha egy olyan helyen dolgozik, akkor öltönybe megy. Illetve nem csak felszereltség, hanem ami szerintem egy alapetiketnek kéne lenni, pakold el a súlyokat magad után. Nagyon fontos. Nehogy utána a másik hasra essen mondjuk benne, mert nem, egyszerűen látom lányokat, hogy én 650 kilót toltam lábbal, a Péter 850 kilót. Most ha ott hagyom, képzeld el, hogy jön egy lány, aki csak 2 20 kilót tesz föl, vagy 2 10 kilós. Elvárjam tőle, hogy ő lepakolja a súlyt, tedd a helyére a kurcát, a kézisúlyzókat, vedd le szépen a tárcsákat, mert a legtöbb ember nem veszi le, és nálunk ez alap. Akármilyen fáradtak vagyunk, mert ugye mi 9 órás munkában állunk, akármennyire vagyunk hullafáradtak egy edzés után, igenis levesszük az utolsó súlyt, letakarítjuk magunk után, és a helyére tesszük. Nagyon fontos. Hát úgy ad vissza, ahogy kaptad. Ez nagyon fontos, hogy megtiszteld a sporttársaidat is mindenképpen. És akkor azt gondolom, nincs más hátra, mint előre, és haladjunk a céljaink felé, a bakancslistát pedig próbáljuk meg megvalósítani. Péter, neked van olyan, aki nagyon-nagyon közel áll hozzád és meghatározó volt az életedben? Hát tulajdonképpen igen, akivel elkezdtem ezt az egész versenyzést. A Messe Zsuzsi volt az IFBB-nek, azt hiszem a női részlegnek a vezetője. Ne haragudj Zsuzsi, ha rosszul említem, de körülbelül valami ilyesmi. Ő vett rá tulajdonképpen erre az egész versenyzésre, tulajdonképpen neki köszönhetem azt, hogy elindult a versenyzői karrierem, az ő csapatában voltam a Corpus esélybe, és az edzőm, aki fölkészített engem, én a világ legjobb edzőjének tartom, mert a legjobb barátom is, és tulajdonképpen mindenben a leg volt, minden nap ott volt velem, minden versenyfelkészülésen, ha kellett átjött hozzám, és noszogatott, hogy csináljam, mert ez így nem fog menni, hogyha nem csinálom. És a Kassa Csongornak hívják, ő is egy IFBB bíró volt, tehát a pózolásomtól kezdve ő mindent felügyelt, az étkezést, együtt főztünk, ha arra volt szükség. Együtt edzettünk mindig, kihajtotta belőlem a szuszt is, és tulajdonképpen ennek köszönhető az, hogy a második versenyen már nyertem. Ha ő nem lenne, ez a két ember, a Zsuzsi meg a Csongor, akkor én nem tudom, hogy hol lennék. Tapasztalhattátok, azért Andi nagyon sok sportágban jeleskedik, és van-e esetleg olyan, akit mindenképpen meg szeretnél említeni, aki a karriered során támogatott, vagy pedig hozzájárult ahhoz, hogy ide mai napig eljuthass? Hát elsősorban a Péternek mondok köszönetet akkor is, mert nélkül ez az egész nem jött volna így és ezen a szinten létre, de ugye nézzük a másik oldalát, az aerobikot, ami nekem világéletemben nagy szerelem volt, és most már ez a 27. éve van, hogy oktatok, és mindenképpen meg szerettem volna azt említeni, hogy nagyon sokféle óratípust volt szerencsém megtanulni, és tovább tudom adni a vendégeknek,
És ezen az úton segítettek a különböző oktatók, akár a Tatara Kreső, akár a Vekerlegy urat, Szanik Balázs, tőlük nagyon sokat tanultam. Mégis jött egy bizonyos időben egy nagy szerelem, a Kenguru Jumps, és akiről így nehéz is beszélni, mert ő már nincs köztünk, az Hornyák Ádám, akivel mi nagyon jó barátok voltunk, és nagyon szerettem. És ő volt az, aki azt mondta, hogy én féltem a kengurutól, mert ugrálunk, és nem éreztem magamban elég magabiztosságot, hogy én ezt kipróbáljam. Viszont odállt mellém, és azt mondta, hogy náladnál jobb oktatót elképzelni nem tudok, pedig akkor sem voltam már 20 éves. És azt mondta, hogy vedd fel ezt a cipőt és ugrálj. Együtt kezdjük, együtt tanuljuk. Ott leszek melletted, segítek, borzasztó szigorú ember volt. Ő azt mondta, hogy egy oktató, aki ott áll az embereknél, nem lehet kövér, és igenis 60 kg legyen, és igenis úgy mutassa be azt a sportágot, azt a Kenguru Jumpsot, amire büszkék lehetünk, és ez sikerült. Tehát, hogyha ő nincs, akkor nem vagyok sem kenguru oktató, és borzasztó jó érzés az, hogy a mai napig úgy tudok rá gondolni, hogy ő hiányzik. Mert ha ő nincs, akkor nem tudom ezt az ágat megtanulni, és mindamellett, hogy még a szülinapunk is egy időben van, és borzasztó sokat tanultam tőle, a mai nap is sikerül az ő párja révén továbbvinni a sportot, tehát Shifter Teammal természetesen viszi tovább, de az Ádám az, akit én mindenképpen első helyen megemlítek. Nem csak mint embert, nem csak mint sportolót, hanem ahogy a többi oktatóhoz hozzáállt. És egy fantasztikus embert, aki szinte minden nap jegyzik, amikor a teremben megyek. Azt gondolom, hogy tényleg nagyon csodálatos, és nekik köszönheted azt, hogy jelenleg ma itt tartasz. Ez nagyon-nagyon fontos. A box még egy nagy szerelem, és sokat tanultam, de mégis inkább a Kenguru Jumpsot emelem ki az összes Agrik formula közül. Úgyhogy köszönöm, hogy megemlítettem. Ez természetes, és azt gondolom, hogy így teljes az a kép, amit itt ma az adásunkban, a Bakancs listában láthattok. Én nagyon szépen köszönöm nektek, hogy bemutattátok itt a Bakancs lista című műsorunkban ezt a csodálatos mindennapjaitokat, amiből most ugye ti igazából nem versenyformában vagytok, hanem folyamatosan tartotok egy bizonyos szintet, és napról napra javítotok, hogy elérjétek azt, amit ti szeretnétek, és ennek higgyétek el, soha nem lesz vége. Az adásunk végén pedig szeretném megköszönni a mai figyelmeteket. Ti is szerepelhettek itt a Bakancs lista című műsorunkban, ehhez nem kell más tennetek, mint egy rövid bemutatkozást fényképpel ellátva elküldtök nekünk az info.hungariatv@gmail.com-os e-mail címünkre, és természetesen mi megkeresünk benneteket, és kilátogatunk hozzátok, hogy be tudjatok mutatkozni itt a Németországban élő magyaroknak. Ezen felül kövessetek minket Facebookon, illetve van YouTube csatornánk is, ahol a Hungária TV Münchent keressétek, és iratkozzatok is föl, hogy minden videónkat első kézből láthassatok. Szeretném megköszönni Cink Andrának és Cink Péternek a vendéglátást, és természetesen a két fitnessteremnek is, akik biztosították számunkra a helyet a forgatási helyszínek alkalmával. Találkozzunk 3 hét múlva itt a Hungária TV München csatornáján, a Bakancs lista című műsorunkban. Üdvözlünk benneteket, szép estét kívánunk! Sziasztok! Sziasztok! Ciao, ciao. Együttműködő partnereink: Moments Bistro Garmisch-Partenkirchen, Individual Auto Design Bad Tölz, Andrea and Peter Official Partner,